Biztosra veszem, hogy a legtöbb horgász számára létezik egy olyan víz, melyet örökre a szívébe zárt. Legyen az egy beteljesült cél miatt, egy kiemelkedő fogás miatt, vagy egy felejthetetlen emlékekkel teli horgászat miatt. Számomra ez a víz a merenyei tározó, mely akkor még kezdőbódis horgászként megadta nekem az első 20 pluszos pontyomat, amire annyira vágytam. Elintéztük a fizetnivalót, és amíg bedöcögünk a helyre, addig van egy pár percünk beszélgetni. Ádi, mióta járunk mi már ide? Szerintem nem is tudom. 9-10 éve. 9-10 éve. És mi az, ami mindig évről évre visszahoz minket ide szerinted? Élmények, meg az első kifogott nagy halak. Te mikor fogtad itt az első 20 pluszt? 2016-ban. Én emlékszem, én is 16-ban, pont az első pecán, az egy 21-70-es töves volt. Az az, ami engem folyamat arra motivál, hogy évről évre visszajöjjünk. Habár mikor? 3 éve, 4 volt egy pecánk, hogy nem fogtunk semmit. Kb. 3. Igazából abból is tanultunk valamit, és tavaly visszajöttünk, akkor egy remek pecánk volt. Én fogtam egy 25 fölöttit, ami azóta is az egyéni rekordom, és számos 19 pluszos fogtunk. Nem, te is fogtál Fogtam egy jó párat. Rekord mi neked? 28-70. Annak is már hány éve? Emlékszem, az egy szép töves volt. 21. Hát igen, ezekért a szép halakért járunk mi vissza évről évre. Remélem, hogy most is egy hasonlóan jó túrába lesz részünk, úgyhogy nézzük, mit tartogat számunkra ez a következő pár nap. Sziasztok! Üdvözöllek benneteket ismét, mint említettem, Ádival éppen 4 napos merenyei túránkat töltjük. November van, de az időjárás borzasztóan változatos, 22-3 fokban bójáztunk be, mert most éjszaka már fagyott is. Óraátállítás után vagyunk, azért a helykeresést azt hát sietnünk kellett elvégezni. Az én botjaim már sötétben kerültek behúzásra, de megoldottuk ezt a feladatot, és hát úgy tűnik, hogy a helyválasztásunk nem is sikerült rosszul. Ez már első éjszaka, több szép halat tudtunk fogni, és remélem a következő napokban folytatódik ez a tendencia. Húzza a balos!
Ádi szép tövesét éppen, hogy megszákoltuk. Le kellett tegyük egy mérlegelőbe, mert felpörögtek az események. Mindegyik botom elfüstölt. Ez a szép tükrös volt az első jelentkező. Aztán jött még egy kisebb is, azt egyből elengedtem. És van még egy hal, ezt meg szeretném nektek mutatni. Egész jól indul ez a pece. Hármas kapásnak ő volt még az egyik alanya. Egy ilyen szép egyen merenyei töves. Tipikus merenyei töves. Így van, tipikus merenyei töves. Mint mondtam, óraátállítás után vagyunk, ezért ugye nagyon hamar sötétedik, így nem volt idő bójázást lekommentálni, most szeretném ezt pótolni. Mi itt Merenyén az utóbbi években már kizárólag csak a legnagyobb iszapokat horgásszuk. Ezt úgy kell itt elképzelni, hogy igazából nincsenek nagy törések ebbe a tóba, maximum azok a részek egy 10-20 centivel mélyebbek, amelyeken a halak gyakrabban közlekednek. Ugye ezeket már javarészt azért igencsak kifürödték, ezért itt szinte kopogós kemény az alja, viszont ha alaposan átnézzük az előttünk lévő részt, ott érezhetőek keményebb váltások. Ezt értsétek úgy, hogy a kopog a tapogató, és egyszer csak jön egy óriási nagy iszap, ezek 50-60-70 centisek. Na, ezeket a váltókat szoktuk mi meghorgászni, ide tesszük le végszerelékünket, és hát innen is voltunk sikeresek. A szomszédokkal folytatott eszmecseréből az derült ki, hogy Isten igazából itt mindenki mást horgászik, mindenkinek más jött be. Srácok arról számoltak be, hogy ők kizárólag kemény részeket erőltetik, amikor mi elmondtuk, hogy ezeket már évek óta nem erőltetjük, nem fogtunk róla jó halat, és csak is az iszap az, ami nálunk megy. Elég furán néztek, de hát ezért is szeretünk mi ide járni, hisz itt mindig jó szomszédolások, mindig jó bandázások vannak, meg tudjuk egymással osztani ezeket a fontos információkat. Aki akar, azt tud belőle tanulni, vagy hogyha valaki kicsit makacsabb, mint mondjuk én is, akkor megy a saját feje után, de így van az rendjén. Csali választáskor a tavalyi év horgászatából indultam ki, akkor kizárólag a Krillforce csalikat hoztam magammal, ami még ugye akkor tesztfázisban volt. Ezekkel készültem ismét, 16, 20 és 24-es méretben. Ezeket úgy állítottam össze, hogy a bázis, az alap, az a Natur, és ehhez adtam körülbelül 10-15% Indian Spice-t és Hot Spice-t. Durván másfél óra múlva sötét lesz, Ádi megkezdte az éjszakára a frissítéseket, jelezte, hogy kicsit fogytán az etetőanyag, úgyhogy amíg bent van, rakok össze egy újabb adagot. 20-as Natur, 16-os és egy kis 24-es. Mint mondtam, ebből csak minimálisan egy pár szemet, mivel igencsak lehűlő tendenciában van most már a víz, ezért nem kell nagyméretű golyó, legalábbis nekünk eddig nem jött be. 16-os, illetve némi 20-as Indian Spice, tényleg csak egy pár szem, ebből összesen 10%-ra van szükség, és a Hot Spice-ból is csak egy-egy fél marokkal dobok hozzá. 16-os,
összesen ennyi 24-es. Szerintünk ez a ma éjszakára bőven elég lesz. Az éjszaka első hala, egy ilyen elég hosszú, félig vak nyurga, próbálom megmutatni nektek. Az egyszem parafázott Krill Force húzta el, ezt nézzétek, hoppá, így. Egyik szemére félig vak, könnyen felismerhető ez a hal. Elég jól megforgatott bent vizen a csónakba. Nemrég voltak itt a halőrök, és elmondtak egy érdekes információt, mégpedig azt, hogy már több csapat is összepakolt, és hal nélkül távozott, illetve a többi álláson is eddig egy-egy hallal hozzák a hetet. Én azt gondolom, hogy nincs mindig kolbászból a kerítés, nem lehet elvárni, hogy csak 20 kg fölötti halak jöjjenek, még egy ilyen vízről sem, mint Merenye, hisz azért ez csak 120 hektár. Úgyhogy azt gondolom, hogy jelen körülmények között azért az a csapat, aki éjszakánként tud már fogni egy-egy halat, és azért van közte 15 kg fölötti, az már nem számít rossz eredménynek. Be szeretném mutatni ezt a kétféle csalizást, amit itt használok. Az egyik az a hóember. Én ehhez most a Hot Lava pop-upot használom. Kiveszek egy darabot, melynek tetejéből vágok le egy picit. Szükségem van még egy 20-as Indian Spice vagy Hot Spice boilira. Ennek is kicsit megskalpolom a tetejét, majd egy fűzőtű segítségével felhúzom a hajszára. Jöhet egy stopper, és íme az egyik csali kombináció.
és mindjárt mutatom még a másikat is. A másik csalizáshoz szükségem van egy 24-es boilira és egy 8-as fúróra. Ezt kifúrom körülbelül 1 centi mélyen. Még egy picit. Majd egy paraffa segítségével fogom ezt kikönnyíteni. Ezt belenyomom addig, amíg belemegy a tövénél. Elvágom. Én így keresztbe szoktam átfűzni. Sokan innen a parafa felőli oldalon tűzik meg. Én így használom. Majd mehet fel a hajszára. Hoppá. Stopper. És íme felcsalizott, kész előkém. Ennek öblében majd még egy PVA szalagom vagy egy PVA segítségével egy pár szem boilit fogok akasztani, és így fogom bevinni szerelékem. Abban az esetben, hogyha nagyon gyöngén táplálkoznának a halak, vagy hirtelen sokat esne a víznek a hőmérséklete, hoztam magammal némi Krillforce likvidet is. Én kimondottan szeretem a locsolókat, viszont nagyon nagy mennyiségű és nagy méretű dévérek laknak itt Merenyén. Fölöslegesen a túl attraktív csalikkal nem szeretném felhívni a figyelmüket, úgyhogy csak az előbb említett esetekben fogom ezeket alkalmazni. Végszerelékenket itt ezen a tavon igyekszünk a legegyszerűbb módon összeállítani. Az utóbbi időben már leadcore sem szoktam használni. Az előtét zsinórom 55-ös Strong Leader, erre fűzöm fel sima egyszerű ólomkapcsot, ebbe mehet bele 150-től 170 g-os grippaulom, majd jöhet egy Quick Change, illetve egy 25, maximum 30 cm-es horogelőke, ez bevonat nélküli. A horogválasztás még egy sarkalatos kérdés, én leginkább a körsenk, illetve a vájgép típusú horogokat preferálom, 2-es és 4-es méretben, ebből kötöm előkéimet. Egy nap kapástalanság után végre megtört a csend. Ezt a szép tükrös bírtam fogni. Egy szem kiparafázott 24-es Indian Spice Boilival. Itt a hátán van egy folt, nagyon ismerős ez a hal, szerintem pár évőt már megfogtam. Nagyon tudok neki örülni, hogy ismét látom.
engedjük és vissza, még van egy kis idő reggelig, hát ha megjönne még a társa. Ez a pontyom megfogása után Ádi botjai is elkezdtek muzsikálni, így erre koncentráltunk, ezért a fotózásokkal már megvártuk a reggelt. Hát ez az éjszaka sem volt túl meleg, kézmosó víz befagyott. Merítő szerintem oda is fagyott a stékhez. Itt emberpróbálóak a körülmények. De van egy jó hírem, mindjárt mutatom. Ádi előző szép tükröse után szinte egy időben érkezett ez a két kapás, úgyhogy már majdnem kivilágosodott, úgyhogy közös fotóra megvártuk, hogy jobbak legyenek a fények, hogy tudjuk gyarapítani albumunkat, meg hát a közös élményeket. Véget ért 4 napos merenyei túránk Ádival, már csak a bójákat szedjük ki, illetve szerelékeket. Én azt gondolom, hogy nem zártunk túl rosszul a körülményekhez képest. A szomszédaink 2 darab halat fogtak, egy 11 és egy 15-ös, ha jól tudom, másik oldalról pedig szerintem be is nulláztak, pár darab ilyen telepített pontyot sikerült fogniuk. Külön öröm, hogy az éjszaka, az utolsó éjszaka, mi nem sokat aludtunk. Ádinak van 2 darab szép pontja, én is fogtam 2, igaz egy picit kisebbek, de hát ugye tavaly én zártam kicsit jobban, most ez Ádinak jött össze, de hát így van ez rendjén. Azt gondolom, hogy ide mindig öröm visszatérni, így fogunk tenni jövőre is, már meg is van a foglalásunk, és erre buzdítalak titeket is, hisz amíg nem fagy be a víz, mindig van esély akár rekordotokat is megdönteni. Ez most nekem nem jött össze, de majd legközelebb. Úgyhogy hát innen a tó közepéről is sziasztok, találkozunk legközelebb. Sziasztok! Na még az utolsó.